A mélyek nélkül nem tudok élni, mert az a mindenem. Ha én egy nap nem látom a mélyeimet, akkor már hiányérzetem van. Főállású méhész vagyok. 1998 óta 500 fős céget vezettem, és azt hagytam ott a méhészetért. És elmondhatom azt, hogy a hobbim a munkám. Itt velünk szemben lakott a keresztapám, és ő méhész volt. Mint gyerekként állandóan ott voltam a méhek között keresztapámmal, azt mondta, hogy nem hiszi el, hogy ilyen fiatalon én nem félek a méhektől. Ajándékozott nekem egy méhcsaládot. Itt van. Az idei anya például. Az idei szín az kék, és az idei anya. Tehát idén párzott be anya, az általában 3-4 évig fog majd itt dolgozni. 2-szer vagy 3-szor repült ki, és annyi ondót össze tud szedni a tarsójába, hogy egész élete végig elegendő. Ő szabályozza azt, hogy hara legyen, vagy dolgozó méhe legyen. A nők. Csodálatos illat van a méhesben, az elfelejthetetlen, tehát azért érdemes dolgozni, azért az illatért. A család életét kell elősegíteni, hogy minél erősebb családok legyenek a hordásra, illetve arra, hogy minél több méhecske keljen ki, és minél több méhecske tudjon szorgalmasan dolgozni. Úgy bánok a méheimmel, mintha egy társam lenne, mert én is megpróbálok neki mindent megadni ahhoz, hogy az életüket megkönnyítsem, éjjel jóvá tegyem. Tavaszi időszakban általában egy családban 70-80 ezer méhecske van, télen olyan 30-40 ezer méhecske van. Általában 30 szurásig bírom, akkor ha többet kapok, akkor otthagyom őket, majd másnap kezelem. Méz az egyetlen olyan élelmiszer, ami soha nem fog megromlani. A méhek nélkül igazából az emberiség 4 évet tudna élni. Az összes növényt, ami az emberiség számára van, azt szinte 90%-ban a méhek sporozzák be. Kipréselnénk az akácvirágot, sose lenne méz, mert az nektár. Csak nektár. Akkor lesz belőle méz, ha a méhek különböző enzimeket a szárszervükön keresztül adnak hozzá, és azáltal lesz belőle méz. Olyan idő még nem volt, hogy minden fajtából minden éven lett volna. Az ország bármely részére megyünk, mindenütt más a színe, más az íze az akácméznek. Gyakorlatilag egyetlen méz, amelyek legmagasabb az antibakteriális hatása Magyarországon. Ez a méz az, amelyiket legjobban kedvelnek az emberek. A színe, az íze, és amiatt is, hogy nem kristályosodik olyan gyorsan. Virágport kell fogyasztani. Lényeges dolog, hogy természetes antibiotikum. Ez egy szuper élelem. Még talán jobb a minősége, mint a méznek. Olyan anyag, ami nélkül az anya nem petézne, ha nem lenne virágpor. Nagyon jó íze van. Nekem legalábbis ízlik. Az édeskés íze a méztől, a nektártól van, kacsárdnyés íze pedig a virágportól. Igazi vitamin és energiabomba. Eldöntöttem, hogy én fogok csinálni egy epiterápiás házat, de egy olyan epiterápiás házat fogok csinálni, amivel tényleg lehet gyógyítani az embereket. 7 évig tervezgettem azt, hogy fogom én ezt megcsinálni, mit fogok csinálni. 12 négyzetméteren lévő kis épület, amiben 10 méhcsalád van elhelyezve. 3-féleképpen fejtik ki hatásukat, illetve gyógyításukat. Az első a levegője, a másik a rezgése, a méhek rezgése, a harmadik pedig úgy működik, mint egy infraszauna, tehát gyakorlatilag a hő hatása az, ami gyógyítja az emberi szervezetet. Szinte minden ember elalszik itt abban az 1 órában, és nagyon jó élményekkel ébred, hogy mennyire kipihent állapotban van. Olyan visszhangokat kaptunk, amitől az embernek megjön a kedve, hogy tovább folytassa ezt a munkát.